Kálnoki László Költészet és valóság Gics vagy remek mű, néked egy megy. A legszebb költemény, legszebb szonáta, számodra csak betűk és hangjegyek összessége. Soha senki se látta, hogy egy jó könyvet a kezedbe vennél. A vers neked csak akkor érdekes, ha hozzád írták. Még nagyobb baj ennél, hogy komolytalan és felületes minden, amit mondasz, amit cselekszel. Ezért marad örökre parlagon eszecskéd. Strandhomokban hasra fekszel, és gondolat nélkül barnulsz a napon. És én mégis boldog vagyok, ha látlak, és napolajjal kenegetem a hátad.